ugye? Kolléga, és nem halunk meg, mielőtt vezettünk volna egy Corrado VR6-ost. Hát te már biztos nem, de még lehet, hogy én abba pusztulok bele, hogy te vezetsz egy Corrado VR6-ot. A zene. Ja, itt kell ráváltani a 3-ast, és akkor... Oh! És akkor... De kár, hogy nem tudok egyetlen híres német tenort sem megnevezni. Klasszikus boxoló jut csak eszembe, Max Schmeling. Joachim Müller-Sturz. Joachim Müller-Sturz. Egy kicsit a kollegialitás kezd bennem felülkerekedni, és már tulajdonképpen szeretném átadni, hogy te is élvezhess. Bennem is felülkerekedett a kollegialitás, én is szeretném, ha átadnád, kollega, és élvezhetnék. Na, élvezz! Ajjajjaj. Ez egy rendes személyiséggel rendelkező, ezerféleképpen szóló autó. És milyen kellemes, kiforrott, masszív, kényelmes sportkupénak érződik ez. Tényleg nagyon jónak érződik a Corrado, anélkül persze, hogy egyetlen egyet is kanyarodtam volna. Leszámítva a váltóját, ami nekem nagyon Volkswagen, és különösen ez a harmadik generációs Golf Volkswagenség. Nem, ebben még van egy kicsi a 2-es lötyögőségéből, igen. És a 3-as kopogósságából. Úgy van, pontosan, ezt nem tudtam volna megfogalmazni, ez a két dolog van benne együtt. Iszonyatosan hosszú úton jár, pedig szegények igyekeztek sportos érzetet adni neki azzal, hogy nagyon rövidre vették a kar, de hát a rövid kar az egészen képtelen ívet jár be, ameddig az ember valahova húzza. Azt próbáljuk megérteni, hogy mi célja lehetett a Volkswagennek ezzel. Lehet, hogy azt mondták, hogy Alfa Romeo, anyátok, ezt hallgassátok. Igen, lehet, én inkább ezt tudom elképzelni, hogy idegesítette őket, hogy tudnak nagyon jó motorokat csinálni, de hogy mindenki csak a motorok technikáját dicsérte, senki nem a hangját, vagy a szívét. Hát ennek meg aztán vastagon van karakter és csodálatos hangja. Deutsche Kraft, Italianisch, Herz. És hát ez jó! A német autógyártás Nimbusát csak a jelene és a jövője tépázza, a múltja fényesen ragyog. Tartsanak velünk! A jövőjét.